Mi az, hogy nem veszi sokáig? Belerúgok olyat. Na, várjál! Itt a munkajárat legénysége. Welcome to the Mocha Cabin. I am the captain of És a munkajárat munkakabinja, I am the captain! A munkajárat munkakabinjának kapitány jelöltje. Centrifugális erőhatások. Meg mi a faszom? Elválik. Menjél oda! Videózzad, kemény. Üljön bele! Ne, nyugi, várj mögé lesz. Kormány fog meg. Kormány fogja a lábadat. Jó legyen. Engedje el! Ne, a lábad úgy jobb. Baj! Gyere Kellemes lehetett! Kurvára fáj! Morhája! Jó, hát mond kiosztottunk fájba, de nem sokat voltam benne. Állítás! Állítsd már ezeket!